Különbség a szocializálás egy szegmensében található, ez pedig az oktatás. Az oktatás és a kultúra. Én azt gondolom, hogy a magyar történelem arra tanít bennünket, hogy egy ország kerülhet bármilyen nehéz történelmi helyzetbe. Gondoljunk 1526 utáni Magyarországra, Mohács utáni Magyarországra, vagy akár az 1920 utáni Magyarországra. Hogyan reagál ezekre a krízisekre? Figyeljük meg, hogy a magyarság mindig kultúrával reagált a nagy-nagy katonai vagy egyéb politikai veszteségeire. 1526 után néhány esztendővel kiépül a kollégiumok rendszere. 1529 a Mezőtúri kollégium, a Debreceni kollégium, sorba születik a kolozsvári kollégium, a pápai kollégium, sárospataki kollégium, és létrejön valami, amikor nincsen katonai erő, amikor nincsen politikai erő, amikor nincs gazdasági erő, de van kultúra. A kultúrának a megtartó ereje. 1920-ban mi történik? Egy tökéletesen kizsarolt országban egyszer csak jön egy kultúrpolitikus Klebersberg, és azt mondja, hogy nincs hadseregünk, nincs gazdaságunk, nincs stb. De mink lehet kultúrfölényünk. Hazahozzák a Trianonban elcsatolt területeken kínmaradt egyetemeket, így alakul majd a pécsi, a szegedi, stb. Egyetem, és hihetetlen felvirágzás kezdődik. Miért is? És pont most jön a lényege Trianonnak, mert tudják, hogy ameddig egy nemzet kultúrája épp, és itt jön a közmagyar, addig az a nemzet legyőzhetetlen. Ezért akarják tőlük a kultúrát elvenni. Annak adnak pénzt, amelyik nem a magyar nemzeti kultúrát szolgálja, annak az iskolának, annak a kulturális irányzatnak, a festőtől a szobrászokig, az iskoláktól a művészeti akadémiákig bezárólag. Ez a mostani helyzet lényege.